Hát sziasztok srácok! Nem gondoltam volna, hogy a mai nap folyamán fogok még egy videót csinálni, viszont hatalmas dolgok történtek, kilikelődött a Season 5 Battle Pass-szel, legalábbis belőle 3 skin, illetve megmutatkozott a Fortnite havi előfizetés. Kezdjük a Fortnite havi előfizetésével. Ugye azt tudtuk, hogy hamarosan Fortnite előfizetés lesz, de azt nem tudtuk, hogy mennyiért, illetve mi jár hozzá. Viszont ma a Fortnite hivatalosan megerősítette, pontosan mikor jön, és pontosan mit tartalmaz. A havi előfizetés neve a Fortnite Crew. Ez az előfizetés, vagyis a Fortnite Crew első havi skinje a Galaxia. Ez a csomag havonta 12 dollár lesz, amiben minden hónapban kapunk egy amolyan bundle-t. A bundle mellé megkapjuk automatikusan az adott Battle Pass-t, illetve 1000 V-Bucks-ot. Szóval magyarán, ha most kezdődik a Season 5 és megvesszük ezt az előfizetést, akkor nem kell külön megvennünk a Battle Pass-t, hanem megkapjuk a Battle Pass-t, ezt a Galaxia skint, a csákányát és 1000 V-Bucks-ot. Fontos információ, hogy ezt az előfizetést bármikor lemondhatjuk, szóval úgy döntünk, hogy egy adott hónap megtetszik nekünk az adott skin belőle, akkor csak simán előfizetünk arra a hónapra, majd lemondjuk. Fontos, hogy az adott hónapban mindig egy különféle skint, emotot vagy csákányt kapunk, és mindig más lesz, minden hónapban. És ha az Epic Games nem hazudik, ezek exkluzív skinek lesznek, ami azt jelenti, hogy nem fognak bekerülni az item shopba, csak az előfizetés mellé fognak járni. Szóval logikusan, ha most decemberben indul el az első ilyen csomag, akkor januárban lesz a második hónapi előfizetés. De hála ennek a csomagnak kilikeltek pár Season 5-ös skint, szóval aki nem akar spoilert a Season 5-ről, az ne nézze tovább a videót, mert benne lesz. Vicces, mert pont a mai videómban mutattam nektek, hogy esetleg Star Wars-os lesz a Season 5, mert ugye Lucasfilmnek ott volt a logója, a képen, amit ugye az Epic Games elcseszett, nos nem volt hiába való, ugyanis Season 5-ben lesz Star Wars-os skin. Alapból már az első képen bal oldalt lehet látni a Battle Pass logóját, és ott van mögötte Mandalorian, ugye a mostani Star Wars-os Disney Plus-os karakter, ami egyértelmű volt, hogy lesz Mandalorian karakter, mert ugye Disney Plus-os crossoverje van most jelenleg az Epic Games-nek, szóval a Battle Pass-ben titkos karakterként megkapjuk Mandalorian-t. Természetesen Mando mellé megkapjuk Baby Yoda-t is, valószínűleg Backblink-ként. De ha ez nem lenne elég, az első Season 5-ös logó bannert megkaptuk, amiben ugye természetesen ott áll a Mandalorian legelől, és mellette egy ilyen robotos Choice skin, illetve egy amolyan Goofy Cowboy skin. Úgy látszik, hogy fixen ez a három már benne lesz a Season 5-ös Battle Pass-ben. Nagyjából nem tudom, nem erre számítottam őszintén srácok, csipelgettem rá, hogy lesz valami Star Wars-os dolog, de hogy ilyen robotos csaj, meg ez a Goofy ember, ez nekem kicsit furcsa, valami karácsonyosra gondoltam. De srácok, a jó hír! Nem az egész Battle Pass lesz Star Wars-os, hanem titkos karakterként Mandalorian lesz benne, ami azt jelenti, hogy ő olyan lesz, mint ugye Deadpool volt, vagy Aquaman. Szóval igazából lehet örülni, srácok, mert valamit ilyet képzeltem el, hogy egy titkos karakterként nem baj a crossoveres, de a többi maradjon meg Fortnite-osnak. Mondjuk még tényleg mindig azt furcsálom, hogy miért nem ilyen karácsonyi skinek vannak benne, de még nem tudjuk, hogy a többi skin hogy fog kinézni, úgyhogy lehet, hogy még lesznek ott finomságok. Így, hogy Mandalorian benne lesz a Battle Pass-ben, biztos vagyok benne, hogy a season során lesznek bent Star Wars-os dolgok, talán a fénykardot végre meg tudjuk majd venni az item shopba csákánként, vagy esetleg kapunk még az item shopba a másik Star Wars-os skint, például Darth Vader-t, vagy Luke Skywalker-t, vagy valami ilyesmit. Egyébként az Epic Games a Fortnite Crew-ot még nem akarta lelőni, ugyanis szerintem van benne elég nagy spoiler. Ugyanis a Galaxia skin backblingje egy amolyan félig felrobbant bolygó, ami arra enged következtetni, hogy ez a season utáni sziget, amin leszünk, szóval lehet, hogy így fog kinézni majd a sziget majd season 5-ben. Persze az is lehet, hogy a véletlen műve, de szerintem kizártnak tartom, ugyanis csak a leakek miatt rakta ki az Epic Games, egyébként nem mutatta volna meg ezt az előfizetést, szóval srácok lehet aggódni, lehet, hogy Galactus megnyeri a csatát és félig meddig felrobbantja a bolygót. Hát srácok, kommentben jöhetnek a gondolatok, hogy mit gondoltok erről az előfizetésről, mert szerintem az előfizetéssel nem lesz gond, elég olcsó, bármikor le lehet mondani, tudjuk, hogy mit kapunk érte, nem olyan rossz. Season 5-ös téma elég furcsa karácsonyra, mert nekem úgy tűnik, mintha valami fejvadászos téma lenne, ugye Mandalorian is egy fejvadász, illetve az a Goofy ember is, ugye ott van rá nála a revolver, illetve ott van ez a robotos csajszi, furcsa egy kicsit. Hát srácok, köszönjük, hogy megnéztétek a mai videót, ha tetszett a videó, akkor dobjatok lájkot és iratkozzatok fel, amíg nem vagytok, biztos vagyok benne, hogy lesznek még információk hamarosan, és egyből jönni fog a videó. Viszont én mára mentem,
Ghost Rider voltam, sziasztok!